Ez mi, Tomi? Hey. Dus is auto. Hey. Ez mi? Nézd meg a fényképeket. Tomi, nézd meg a fényképeket. Itt van még több benne. Nézd csak. Ki van rajta? Ki az? Kiko. Adj ennek egy puszit. És hogy tudod? Nézd csak, Kiko írt neked egy levelet. Nézd csak. Nézd csak, ír neked egy levelet. Mit ír benne szerinted? Nem tudom. Ez hogy tud? Nézd csak, Tomi, a Kikónak van ilyen motorja. Ez az ő motorja. Anno, olyan, hogy tud autózni? Anya. Tomi, az a kulcs, ez a Kikónak a kulcsa. Az ő motorjának a kulcsa. És tudod, mit mondott? Tudod, mit írt ebbe a levélbe? Nem. Azt írta, hogy amikor nagy leszel, akkor eljön, és elvisz a motorjával Amsterdamból Szegedre. Meglátogatni a Zoit, meg a Nagyit. Az jó lenne neked? Szeretnél azt, Tomi? Hogy tud ez menni? Ez csak dísz, ezzel tudsz játszani a földön. Brum brum, motor. Tetszik? Wow! Az én kulcsom. Igen, az a te kulcsod. It's your key, Tomi. It's your key and alarm. Cool, eh? Kiko küldte nekem. Mit mondasz neki? Puszi. Angolul mondjad neki. Legyú. Thank you, Kiko. Cool, eh, Tomi? És láttad a fényképeket? Ez a Kiko milyen gyorsan megy, egy brrrr, boom. Nézd csak. És ez milyen szép, ugye? Igen. Gyere vissza, Tomi, és adj egy nagy puszit a Kikónak, gyere! Mondjad, köszönöm, thank you, Kiko! This is very cool! És vidd el a kulcsot még, gyere csak vissza, itt a kulcs, Tomi, gyorsan vidd el hozzá. Ragd a zsebedbe, hogy senki ne vegye el. Mondjad, bye bye, Kiko, thank you! Bye